Van egy underdog nevű angol kifejezés, ami nemes egyszerűség egy olyan személyt ír le, aki hátrányos vagy szimplán esélytelen helyzetben van. Dávid és Góliát. Az ilyen típusú történetek, ahol a főhős hihetetlenül unfair akadályokon küzdi át magát, és nem azért, mert ő a tökéletes erős mindenfasz a csoda homloklebeny, az mindig jó alap, és általában jól sikerülnek, míg az ellentétük általában eléggé szarok. Sőt, én őszintén inkább hívom gyávának azokat, akik csak olyan konfrontációba és vagy szituációkba mennek bele, ahol nem érheti őket veszély, főleg ha unfair előnyei vannak hátrányok nélkül. Oké, bevallom, a szarul megírt túlerős karakterek szidása csupán én részemről felgyülemlett frusztráció volt. Túl sok League of Legends. Lényeg, az underdognak drukkolni mindig egy izgalmas és általában szimpatikus élmény, mert biztosan volt nem egyszer példa arra, hogy minden volt a körülményed, csak fair nem. Erre az unfairség érzetére a legtöbb macska nem jogosan képes lenne legnagyobb kínokat körbeíró nyávogással egyetérteni, mondvá, hogy még sose lettek megetetve egész életükben, vagy kaptak szeretetet, annak ellenére, hogy a gazdi legnagyobb valószínűséggel a kis tömzsi ujjai köré van csavarva a szomszédokkal együtt. Az önpusztítás főleledző helyén vagy az Európai Unióban lévő tagállamokban körülbelül 127 millió otthonban megtalálhatóak egy gyógyításra képes, vicces, bolyhos, vagy nem, mentális egészséget javító természetes szerotonin termelők. Azt gondolhatjátok, hogy a legdominánsabb fajnak a manipulációja csupán létezése és önmaguk adásával elég erősség nekik, de persze a természetnek is a kedvencei a macskák, tekintve, hogy mennyi és milyen evolúciós ajándékokkal vannak megajándékozva a macskafélék. Teljesen jogosan nem undercat a kifejezés. Jó példának okáért rácsekkolhatunk a pöttyös nagymacska túró Rudikra, a jaguárra és annak kisebb kuzinjára, a leopárdra. A jaguárok az Amazonasban az abszolút csúcsagadozók, akik probléma nélkül alakítanak több mint 230 millió éve csúcsagadozónak dizájnolt fürgegyíkokat ritiküllé és gyíkleves alapanyaggá, akár vízben is, azzal, hogy a torok helyett az agyra mennek. A leopárda pedig a kisebb, ám annál parkourkedvelő pöttycicák, akik miatt egyik fa, egyik része sem biztonságos, tök mindegy milyen jól mászol, ez a nagy macska a méretkülönbség ellenére is valószínűleg effektívebb lesz a bozótok közti átcsúszásban, mint te valaha. Illetve ha pont a rossz fa alá mész hűsölni, akkor lehet, hogy kapsz egy lombkoronák közül pottyanó halálcsomagot, és ebben a legviccesebb, hogy nem biztos, hogy maga a leopárd lesz az, hanem a prédája. Mivel a leopárdok olyan más állatokkal osztoznak élőhelyen, mint hiénák, koroszlánok és egyéb túl effektív bandázó fenegyerekek, ezért azzal biztosítják, hogy zsákmányuk ne legyen ellopva, vagy felviszik a fára. Aztán ha leesik és pont rád, főleg tekintve, hogy miket képesek cipelni, akkor így jártál? Na aztán ránézünk az egyetlen tényleg pöttyös, nem házi macskára, ami egyébként nem nagy macska, majd valamikor jobban elmagyarázom egy másik videóban. A Guinness rekordadások ellenére mondhatjuk, hogy a gepárdok a tényleges igazi undercatek, még akkor is, ha a házi macskát tragikusabban képes előadni a történetét. És egyébként az egyik kedvenc szerencsétlenem, ami ezen a bolygón leledzik, minden gepárd győzelem egy cseppnyi boldogsága tört rideg szívemnek. Úgy gondolom, hogy bűn lenne, ha nem a gepárdok abszolút karakterisztikus adottságánál kezdenénk, ami a legnagyobb erősségük és hátrányaik nagy részének a forrása. Bezony, a többi macskával ellentétben én képes vagyok lépést tartani az összes növényevővel a Szaharában. Ez elég gyors. A leggyorsabb szárazföldi ragadozó. Ez megmagyarázza, miért vagy rendszeresen veszélyeztetett faj. Hát ja, hé, ez mégis mit jelentsen? Kus legyen! Én vagyok Mambat. A többi macskafélével ellentétben, akik egyébként ugyanúgy nem számítanak lassúnak, a gepárdok nem az utolsó pillanatban támadnak lesből, hanem általában egy nagyobb távból kezdik lerohanni a prédájukat, a végsebességük simán eléri a 120 km/órát, ezzel a leggyorsabb szárazföldi ragadozóvá téve őket. Az egyetlen állat, ami technikailag nagyobb irányított sebességre képes, az a vándorsolyom, ami a vadászata során képes akár 390 km/órával zuhanó repülést végrehajtani, hogy kijusson általában egy másik madarat, de ezt nagyrészt gravitációt és aerodinamikát kihasználva éri el, nem pedig szimpla dedikációból. A gepárdok a maximum sebesség érdekében fejlődtek olyanra, amilyenek, ezzel feláldozva egy-két dolgot útközben, de azokra még visszatérünk. A gepárdok vékonyabb derékkal, hajlékonyabb gerinccel és vastagabb mellkassal rendelkeznek, mint a többi macskafélék. Ez a testalak nem csak náluk mutatott sikert, hisz a gyorsabb kutyáknál is indokkal lett hasonló testalak kitenyésztve. Ez a testalak segít a légellenállás és súlycsökkentésben azzal, hogy bizonyos helyeken maximalizálja, míg más helyeken minimalizálja, legfőbbképpen az izmokat, mellyel egy erős, ám könnyű testet ad, ami tökéletes gyors futásra. A nagyobb mellkas emellett ad helyet nagyobb tüdőnek és szívnek, melyek a szükségesek, ha a megélhetésed attól függ, hogy képes vagy-e konzisztensen gyorsan futni. Az effektívebb vérkeringés, és minek is magyarázom el, hogy miért fontos egy tüdő meg egy szív a gyors futáshoz.
Annak ellenére, hogy a leggyorsabb sprinterről van szó a világon, a cikcakban való futás sem nyújt biztonságot ez elől az élő madársíp elől az átlagnál sokkal hosszabb farkának köszönhetően. Ha olyan kommentet hagysz ezután a kijelentés után, én esküszöm fel. Hasonlóan, mint minden más állatnál, a gepárdnál is a farok egyensúlyt és stabilitást ad, és a hosszúságának köszönhetően még cikcakozás közben is képes a gepárd megtartani olyan 90 km/h sebességet, mely még mindig gyorsabb, mint a préda állatai, akik átlagosan 60 és 90 km/h-val képesek futni, és ez a full egyenes sprint, nem pedig a trükközéssel való lassulásos manőver, amivel próbálkoznak. Ki hitte volna, hogy a leggyorsabb állat elől futni nem a legjobb opció? Bocsánat, második leggyorsabb állat. Emellett a mancsaikon félig visszaúszható karmok találhatóak, mely jobban hasonlít a kutyákéra, mert ugye mindkettő lerohanásos módon vadászik, mely mínusz manikűr, ám plusz stabilitás. Mellette megjegyezném, hogy nem elsírták a sminküket, hanem a fekete foldok a szemük körül és alatt csökkenti, hogy mennyire bassza a szemüket a nap, melynek köszönhetően egyszerűbben észreveszik a potenciális prédát, és nagyobb pontossággal is ajándékozza meg őket, amire szükségük van tekintve, ahogyan vadásznak. Na most a gepárdoknál nem nagyon van jellegzetes fitoktatóan nagy látható különbségek a hímek és nőstények között, hogyha nem számolod az egyértelműt, amikor látható. No meg az, hogy a hímeknek arányosan nagyobb a fejük, meg egy icipicit nagyobbra nőnek. Viszont ez nem terjed ki a hímek és nőstények élet és ezzel vadászati stílusára. A nőstények szólóban tolják az afrikai veterán nehézségű hatacárét, néha úgy, hogy közben a következő generációról gondoskodnak, mert ők hardcore anyukák. Míg a hímek úgynevezett koalíciót formálnak, tudom, hogy a gepárdok nem politikai csoportok, az ilyen típusú panaszokat tegyétek a természetkutatók felé. De a vadászathoz visszatérve, a nemek hasonló taktikát alkalmaznak, ám mivel a hímek mindig többes számban teszik, ezért a vadászat sikere és a préda tényleges elfogyasztásának az esélye is növekszik. A gepárdok kora reggel és késő délután szoktak vadászni maximum optimalizációért, mert egy Porsche Panamera 4-essel ellentétben, mely melegben szeret száguldozni, a gepárdok jobban preferálják a hűvösebb hőmérsékletet, amikor ki kell csapni a turbót, hisz vadászat közben a gepárdoknak fennáll a túlmelegedés esélye, és nem azért, amiért gondolod. A másik indok, amiért reggel és estét környékező délután alkalmasabb a futásra, az az, hogy mindenki más ilyenkor nyugszik le a picsába. A prédák jobban figyelnek a füvegfülke fogyasztására, míg Simba maffiája, a sikertől szenvedő ebek és kutyára hajazó vihogó nem kutya-macska mongúzok is inkább válasszák a totál kidőlés, mint sem tipikus magyar munkásszintű agressziót. Mi a kurva Isten faszom? Ezzel csökkentve az ingyen kajálás lehetőségét saját maguknak, ám növelve a zabálás esélyét a sprintcicáknak, mert nem lesz tőlük ellopva. Mind nőstényeknél, mind hímeknél a vadászat a préda beazonosításával kezdődik, ennek érdekében általában Kenobit játszanak egy kicsit és kihasználják a szavanna magasabb pontjait. Miután beazonosították, hogy kit fognak lerohanni, megkezdődik a vadászat második fázisa, a szompolygász. Az asztétikusan menő bundájuk nem azért alakult ki, hogy a mi szemeinknek kellemes legyen, hanem egyértelműen álcázás céljából, illetve mivel leggyorsabban futó kibaszott állatok, az amfetamin cicáknak nem kell annyira közel lopakodniuk, mint a többi cicának, akik lehet, hogy nagyobbak és erősebbek, ám lassabbak is, mint a prédák. Mi miatt egyébként a gepárdok jobb vadászok, mint az oroszlánok és leopárdok. Mert még a gepárdvadászatok 50%-a sikeres, addig a leopárdok csupán általánosságban 38%-ban viszik is haza a lombok közé a kaját, míg Simba fejét veri a nagykőbe a kemény 30%-ával, úgy, hogy ő nagyobb és erősebb, plusz bandával tolja a hazacárét. És mivel a legtöbb macska súnyulásból él meg, ezért ironikusan van egy fordított vérfarkas effektusuk, mivel a telihold fénye alatt még kevesebb eséllyel visznek haza kaját. Megjegyezném, hogy a gepárdok az 50%-ukkal rohadtul nagy szívességet tesznek az ökoszisztéma fenntartásában. Na de térjünk vissza a gepárdvadászathoz. Körülbelül 100-300 méterre súnyulnak a kiszemelt prédához, ami általában Thomson gazella, Grand gazella, impala, vándorantilop, vörös tehénantilop, illetve egyéb nem túl nagy patás állatok. Ám a hímek a barátság és testvériség erejével képesek akár fiatal gnúkat meg zebrákat is kivonni a forgalomból. Miután elérték a távolságot, ami pont jó, akkor beindítják a motort és képesek végsebességet elérni akár 3-4 másodperc alatt. Nem mondom, hogy irigyen néz a ladám, de rohadtul irigyen néz a ladám. Ha a préda nem jut normális fedezékbe, ahol a cica gyorsasága csupán BMW szimulációvá válik, akkor a prédatorkának elharapásával már félsikernek mondható a vadászat, mert a többi állattal ellentétben a gepárdoknak szükségük van egy kis időre, hogy lehűljön a helyzet a fejükben. Mielőtt elkezdenek olyan gyorsan zabálni, amilyen gyorsan csak tudnak. Bezony, józan paraszti észből arra a következtetésre jutottunk először, hogy a gepárdok a nagy sebesség miatt melegednek túl, de mint kiderült, valójában nemes egyszerűséggel a stressz az igazi bűnbak, tekintve, hogy az afrikai Szaharában nem a
legbarátságosabbak a szomszédok, és nagy esély van arra, hogy a kajád le lesz nyúlva. Teljes mértékben átérzem, még ha lyukasnak is érződik a gyomrom, elég stressz még engem is full anorexiássá tesz. A stressz és szorongás egy hatalmas nagy kellemetlenség a gepárdok életében. Mint említettem, minden vadászat után konkrétan pánikroham szélén vannak, illetve még fogságban is hajlamosak olyan szinten stresszelni a majd, hogy nem semmin, hogy nem hajlamosak hancúrozni, ami eléggé gáz tekintve, hogy már harmadjára vannak a kihalás közelében. Szóval rengeteg állatkertben és egyebekben a baby gepárdok olyan 2 hónapos koruk közelében konkrétan kapnak egy terápiás kutyaszobatársat, akivel csak akkor vannak szétválasztva, amikor kajálás van. Mert tudjuk, milyen belesek és irigyek a kutyák, amikor arról van szó, de azt leszámítva, a kutya nem csak az ember, hanem mindenkinek a legjobb barátja képes lenni. Mármint lenne a valószínűséggel a kutyád jobban bír, mint a párod. Nem hiszel nekem? Zárd be mindkettőt egy órára a kocsit csomagtartójába, amikor kinyitod, vajon ki fog újra örülni annak, hogy láthat? És most már tudjátok, hogy miért vagyok általában szingli. Na de kérdezhetitek, hogy a baby sippos pöttyös kéknek miért van több fekete-fehér árnyalata, mint a magyar nasit promótáló felnőtteknek? Ez azért van, mert ha az egyik legszerencsétlenebb fajba születsz, ahol felnőttként is egy rosszul irányzott pillangószárnyverés. Jó, valljuk be nemes egyszerűséggel, a Szahara nem biztonságos, tök mindegy miből vagy. Legjobb, vagy legrosszabb esetben, attól függ, hogy állsz hozzá, a saját fajod lesz a legnagyobb ellenséged az emberek mellett. Na de mivel a gepárdok abszolút mindent a sebességbe raktak, ezért egyes helyeken viszonylag nagy gyengeségeket hagytak, amik az utólag említett generációs traumákhoz vezettek. A súlycsökkentés miatt viszonylag törékenyek, amikor macskafélékről van szó, és kipárnázva sincsenek, mert ugye nem nagyon van miből. Ezzel viszonylag egyszerű olyan sérülést szenvedniük, ami a vadonban egy halálos ítélet, ha csak nem halnak bele ott helyben. Emellett nem valami effektívek, amikor bármilyen formájú támadásról van szó, ha csak nem éppen a nagyon specifikus, max sebességes, fellökéses és pánikoló prédatorkának elharapásáról van szó. A karmaik tompák, mert ugye nem tudják teljesen visszahúzni őket, egyet leszámítva, de azzal sem érnek sokat tekintve, hogy csak arra jó, hogy az éppen menekülő prédába marják bele, nem pedig egyszerű pofonnal. Illetve a tompakarmok mászása sem tökéletesek, mely miatt nem tudnak fákon nyugizni. Emiatt a gepárdok egyetlen menekülési útvonala az bármelyik futható táj, viszont a kölyköknek nincsen meg még a szupersebesség, és anyu egyedül magát sem tudja megvédeni a legtöbb dolog elől, szóval annak érdekében, hogy legyen minimális esélye a kölyköknek a túlélésre, ezért egy hasonló méretű, ám annál kevésbé csesztett problémamasinának költöznek, avagy méhészborznak, ami szintén az egyik kedvenc állatom. És egyébként mielőtt kérdeznéd, hogy miért lenne pont az egyik legkisebb állat békén hagyva pont az afrikai Szaharában, egyszerűen mert túl kicsi a bőre, túl vastag és crackhead energiája, kitartása és összeges leszarok mindent hozzáállása miatt a méhészborz nem éri meg, mint préda, ha egyáltalán kibírják nyírni. A gepárdok Schatzper kb. 18 hónapot vagy 2 évet töltenek édesanyjukkal, mielőtt a csajok elmennének szólóba, a srácok meg a korábban többször említett koalíciót alkotnának. Na most kérdezhetitek teljesen jogosan, hogy miért hívom őket csipogónak, meg madársípnak, mivel nem számítanak nagy macskának, vagy nem tartoznak a Panthera genusba, ezért nem tudnak bömbölni. Viszont ők is maguknak kijelölt területeken belül vadásznak, szóval annak érdekében, hogy ezt tudassák ezt másokkal... Ja. Ó, és mivel nem tudnak bömbölni, ezért tudnak darombolni. Ha netán kellett volna egy nagy adag szerotonin. Ezt egész nap bírnám hallgatni. Ja, és persze nyávognak is pont úgy, mint egy házi cica. Túl vadok, bazd meg. Ha már cicás viselkedés, hasonló módon köpnek és fújnak, hogy a fenyegetve érzik magukat, és eléggé sokszor érzik magukat fenyegetve teljesen jogosan, de a legtöbbje ennek csak bluff persze. Viszont én leszek az első, aki megadja nekik a tiszteletet, és nem csak olvadok meg voltam az önkifejezésre használt hangjaikat. Most kérlek, hunyd be a szemeidet. Képzeld el, hogy éppen sétálsz a vadonban, a száraz fűszálak ropognak a lábad alatt, és csak egy pillanatra megállsz, mert hallasz valami mocorgást a legközelebbi bokorból, majd ezt hallod. Hogyha azt gondoltad, hogy a Jurassic Parkba találtad magadat, akkor nem is hibáztatnálak, szóval megadom a tiszteletet, ahol kell, mert ez egy rohadt jó érvelésnek hangzik annak érdekében, hogy szépen lassan távolodjak el. Bár hasonlóan, mint a legtöbbünknél, őnekik is képes a hangjuk megtörni az illúziót egy rosszul időzített hangrekedéssel. Na most, hogy volt valamennyi boldogság és kacaj, itt az ideje jól magyaros módon belemenni egy kis depresszív történelembe.
Yippee! Akármennyire is imádom ezeket a szerencsétleneket, sajnos legnagyobb eséllyel a miskolciak őket tekintik a lélekállatoknak, és nem azért, mert miken küzdötték át magukkal, vagyis inkább azért, mert mire voltak kényszerítve, hogy ne halljanak ki. Körülbelül 100 000 évvel ezelőtt földrajzi események miatt, amikben nem fogok részletesen belemenni, mert már szerintem így is nagyon nyújtom az összes témát, a gepárdoknak az ősei egy hatalmas nagy vándorlást hajtottak végre, aminek az lett a vége, hogy az eredeti lelőhelyükről avagy Észak-Amerikából, Ázsiába, Afrikába és Európába vándoroltak. Mielőtt kérdeznéd, hogy hogyan, röviden és egyszerűen nem voltak olyan mélyek a vizek, keletkeztek úgynevezett szárazföldi hidak, sokszor növényzetekből természetes tutajok, illetve a kontinensek is közelebb voltak egymáshoz. Viszont az, hogy ennyire elterjedtek, az akkora eltávolodással járt, hogy sikeresen egy genetikai szűk keresztmetszetbe zárták magukat, tehát nem volt elég változatos illető, akivel lehetett kufircolni. Ezzel a genetikai sokféleség csökkent, ami egy nagyon rossz dolog, mert a genetikai változatosság és vérfrissítés növeli az adaptáció lehetőségét, a pozitív fejlődés, bla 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 bla. És igen, ez a jelenség sokszor miskolci tevékenységhez is vezet általában. De ha azt hiszitek, hogy egy ilyen genetikai szűk keresztmetszet rossz, mit szólnátok egy másodikhoz, úgyhogy a második valahogy még rosszabb? Bezony, körülbelül 12 000 évvel ezelőtt volt még egy ilyen csodálatos esemény a gepárdok történelmében, amikor az utolsó jégkorszak véget ért. Az észak-amerikai és európai gepárdok ki is haltak, mert klímaváltozás, rengeteg növényevő kihalása, más erősebb ragadozók kétségbeesése, no meg a szőrtelen ma már domináns majom terjeszkedése nem tett nekik szívességet. Elvileg olyan szinten csökkent a létszámuk, hogy 2 kezeden lévő ujjakkal meg tudtad volna őket számolni, ami persze, hogy édes otthon Miskolchoz vezetett. Honnan tudjuk ezt? Leegyszerűsítve a gepárdok olyan szinten hasonlítanak genetikailag emiatt az esemény miatt, hogy foghat 2 rohadtul messze élő gepárdot, beültetheted az egyik szervét a másikba, és az immunrendszere gondolkodás nélkül elfogadja. Illetve, tudjátok, genetikai hasonlóságok. Nem beszélve arról, hogy a gepárdoknak vannak bizonyos defektjei, amik emiatt a beltenyészet miatt megvan szinte mindegyikükben. Brit alsófogak, aszimmetrikus koponyák, görbe farokvégek, rossz spermaminőség, a fertőzéses betegségekre való érzékenység egy kiadós példa. Ha már fertőzéses betegségek, igen, az az egyik indok, amiért a gepárdok per pillanat úgynevezett sebezhető veszélyeztetettségi státuszban szerepelnek, tehát nem kihalás szélén vannak, de azért kockázatnak ki vannak téve. A további elcseszett indokok, amiért itt vannak, az természetesen az élőhelyük jelentős csökkenése, természetesen a legnagyobb fitoktatása annak, hogy egy élettelen szűzlúzer nyomorék vagy. Kinek természetesen nem kívánnék soha semmi rosszat, csupán egy nagyon kellemes mézes cukros nem mocsárban töltött karácsony. Azzal együtt, aki felbérelt, avagy orvadászat, no meg persze ebbe a 2 dologba beletartozik az is, hogy a prédáik is fogyóban vannak, no meg mivel gyönyörűek és képesek nagyon szelidek lenni, ezért sok gazdag tahó szívesen tartja őket illegális háziállatként. És teljesen jogosan illegális a tartásuk, mert alig vannak 7000-en a vadonban, könyörgöm. Ja, és mivel profit által vezényelt lélektelen gazemberek árulják őket, ezért a vadonból nyúlják őket le, és persze szarul is bánnak velük, és 80%-uk meghal szállítás közben. Jó, bevallom, a videó végére eléggé negatív lett a hangulat, de megjegyezném, hogy olyan csodálatos cégek léteznek, mint a Cheetah Conservation Fund, akik foggal körömmel küzdenek azért, hogy a kedvenc miskolci amfetamin cicókáink képesek legyenek fent maradni. És mindegyik veszélyforrást igyekeznek elintézni. És igen, rohadtul sok gazdag, lelkiismeretlen gazembernek tették tönkre az estéjét, azzal, hogy nyakon csípték a baby gepárd csempészeiket. Remélhetőleg Afrika Undercatje képes lesz véglegesen lábra állni, mert ténylegesen megérdemelnek minden egyes győzelmet, amit tudnak szerezni. Egyébként a Cheetah Conservation Fund, akik nem szponzoráltak, mielőtt kérdeznétek, megtalálhatóak a cheetah.org weboldalon. Minden egyes jó hír ezekkel a csodabogarakkal nemes egyszerűséggel megnöveli az életem hosszát, és ha kihalnak, akkor a nevem hirtelen nem lesz fontos, hanem csak az, amit tenni fogok. Na de nagyon szépen megköszönöm a figyelmeteket, ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és fejeljétek meg a feliratkozás gombot a csengővel együtt. Discord szerveremhez link a leírásban, további kellemes estét!